fogamzásgátló módszerek tekintetében több csoportot, több kategóriát érdemes megemlíteni. Az egyik ilyen kör, ami ma talán azt mondhatom, hogy a legelterjedtebb és legszélesebb körű lehetőséget biztosítja, a hormonális fogamzásgátlók köre. A hormonális fogamzásgátló hatóanyagok, illetve módszerek tekintetében is több lehetőséget lehet ma felsorolni. Értelemszerűen a legismertebb a fogamzásgátló tablettáknak a csoportja, és ezen belül is különböző típusokat lehet majd felsorolni. A másik lehetőség, ami szintén a fogamzásgátló hatóanyagok, hormonális hatóanyagok körébe sorolandó, metodikailag más. A hüvely nyálkahártyájáról is képes a megfelelő hormon felszívódni, így léteznek olyan módszerek, amik a hüvelyből jutnak be a szervezetbe. A hüvelygyűrű is egy ilyen lehetőség, és bizonyos előnyökkel rendelkezik a többi fogamzásgátló módszerhez képest. Léteznek hormonális fogamzásgátló eszközök, amelyek egyik típusát a méh üregében szoktuk elhelyezni, és a hatóanyag helyileg ugyan, de ott fejti ki a hatását. Illetve vannak olyan hormonális hatóanyagok, amelyeket injekció formájában lehet beadni, és hosszabb távú biztonságot jelentenek. A hormonális hatóanyagok mellett mindenképpen érdemes megemlíteni a mechanikus védekezési módszereket. Ezek közé a legismertebb, legelterjedtebb és legegyszerűbb a fogamzásgátlásban élenjáró óvszer használat. Az óvszer valójában két módon hat. Az egyik a barrier funkció, tehát egyáltalán a spermiumoknak a hüvelybe jutását gátolja meg, illetve az óvszereknek van egy speciális tulajdonsága, hogy olyan anyaggal vannak bevonva, amelyek a spermiumokat elölik, megölik, és ebből adódóan ez a plusz hatás még inkább próbálja pontossá, tökéletessé tenni az óvszer működését. Mechanikus eszközök körébe soroljuk a méhűri eszközöknek azon típusát, amelyek nem tartalmaznak semmiféle hormonális hatóanyagot, a klasszikus spirál ebbe a körbe tartozik, és azt kell róluk tudni, hogy különböző ionokat, ezüst, réz, arany ötvözetből készült fémet tartalmaznak, és egy műanyag felvívő eszközön egyfajta fém spirál helyezkedik el, és ez a fém spirál a hatását úgy fejti ki, hogy egy helyi nyálkahártya izgalmat hoz létre, és gyakorlatilag a megtermékenyedett petesejt beágyazódását nem engedi. Az egyéb módszerek körébe sorolandó például a naptármódszer, amely nem jelent mást, mint a nő kiszámolja azt az időszakot, amikor a fogamzásra alkalmas, illetve megpróbálja ezeket a napokat a fogamzás szempontjából elkerülni, tehát ebben az időszakban nem történik szexuális együttlét, és ebből adódóan így a fogamzásgátló hatást reméljük érvényesülni. Nagyon fontos azonban megemlíteni, hogy például ez a naptármódszer abba a körbe tartozik, ami nem biztonságos, ugyanis a női szervezet csodákra képes, és tüszőérés, illetve tüszőrepedés nem csak a középidőszakban történhet meg, hanem bizony a ciklusnak szinte bármely időszakában, függően attól, hogy milyen hormonális folyamatok, milyen lelki, milyen testi impulzusok érik a női szervezetet, akár egy menstruációt követő napban is megrepedhet egy tüsző, akár azért, mert korai fázisban reped meg, de lehetséges az is, hogy egy előző ciklusból tovább növekedve éppen abban a pillanatban érte el az érettség fokát, és bizony egy együttlét egy olyan időszakban, amikor nem tervezik a fogamzást, de mégis megtörténik a tüszőrepedés, bizony bekövetkezhet. Léteznek olyan hatóanyagok, olyan eszközök, amik egyéb módon próbálják a spermiumoknak a méh üregbe, a méh nyakcsatornán keresztül történő feljutását biztosítani. Ezek közül, a barrier módszerek közül a méhszájsapka ma már azt mondom, hogy igazából a divatból kiment, a nők nem nagyon használják, de létező fogalom, ezért mindenképpen érdemes megemlíteni. És mindezekhez a úgynevezett diafragmákhoz, hüvelyi pesszáriumhoz olyan anyagokat szoktunk adni, olyan spermiumölő anyagokat, amik tovább
biztonságosabbá próbálják tenni ezt a módszert. Nagyon fontos azonban megemlíteni azt is, hogy ezen utóbb említett módszerek hatékonysága, akár a fogamzásgátló tablettákéhoz, akár az óvszereihez hasonlítva lényegesen rosszabb, tehát szülésznőgyógyász szemmel általánosságban a kevésbé ajánlott, kevésbé preferált csoportba tartoznak.